Idén is kihagyják a december 1-i ünneplést a magyar politikusok, ám ez senkinek nem hat újdonságként. Az lenne a meglepő, ha végre sikerülne eljutni arra a szintre, hogy Románia minden állampolgára tiszta lelkiismerettel és ellenérzések nélkül vehessen részt az ünnepen. Eközben véghajrába ért a parlamenti választások kampánya, amely sokkal szerényebb anyagi befektetést igénylő stratégiák mentén zajlik. Éppen ezért nagy kérdés, hogy meg lesz-e az 50% fölötti részvétel. És ha nem, akkor kinek kedvez egy ilyen forgatókönyv? Köszöntöm Önöket, én Farkas István vagyok, ez a Sajtóprés. Kezdünk! Gáspári Attila, Demény Péter és Cseke Péter a Sajtóprés asztalánál, üdvözlöm az urakat. Kezdjük beszélgetésünket a holnapi december 1-i ünnepséggel, de nézzünk meg előtte egy rövid bevezetőt. Román nemzeti ünnep magyarok nélkül. Nem vesznek részt a december 1-i állami ünnepségeken a magyar politikusok. Antal Árpád sepsiszentgyörgyi polgármester és Tamás Sándor Kovászna megyei tanácselnök kijelentette, jövőre részt vennének a román nemzeti ünnep megyeszékhelyen szervezett rendezvényein, ha fel is szólalhatnak és elmondhatják, hogy még mindig nem teljesültek a gyulafehérvári nyilatkozatban foglalt ígéretek. Az RMDS szerint az 1918-as egyesülés centenáriumi évéig, 2018-ig módosítani kell Románia alkotmányát, és bele kell foglalni azokat az ígéreteket, amelyeket a kisebbségekre vonatkozóan tett a gyulafehérvári nyilatkozat az oktatással, kultúrával, közigazgatással és igazságszolgáltatással kapcsolatban. Nos, ugyanott tartunk, mint egy éve vagy akár több éve, mindig ugyanaz a kérdés, részt vegyenek-e vagy ne vegyenek részt a magyar politikusok a december 1-i ünnepségeken. Erre érthető módon idén is nemleges a válasz, de azért játszunk el egy picit a gondolattal, hogy eljöhet-e egy olyan Romániának az ideje, amikor minden állampolgár nemzeti hovatartozástól függetlenül tiszta lelkiismerettel és minden rossz érzés nélkül részt vehet egy ilyen nemzeti ünnepen. Milyennek kellene lennie ennek a jövőbeli Romániának? Péter, én tőled kérdezném meg ezt legelőször, hogy te, aki a blogodon, illetve román sajtóban is szorgalmazod a román-magyar barátságot, a román-magyar együttélésnek a fontosságát, együttgondolkodás fontosságát. Most itt erről van szó, vagy azért ez túlmegy azért ezen? Jó napot kívánok, üdvözlöm a nézőket is. Tegnap olvastam egy nagyon érdekes, nyitott szellemű cikket egy Marcel Tolcsá nevű temesvári ember tollából, és ennek a vagy egeréből, ugye ma már billentyűzetéből, és ennek az volt a végkövetkeztetése, vagy az egyik mondat, hogy egyelőre a román nemzeti ünnep, a romániai nemzeti ünnep kizárólag román nemzeti ünnep, tehát a románoknak szól. Azt hiszem, hogy valahol itt van a baj, amit én nagyon sokszor mondok, de ettől persze nem fog változni semmit, de elmondom, mint ahogy mondod is, hogy a blogomon meg mindenütt ezt szorgalmazom, hogy nagyon merevek az identitások bizonyos körökben, tehát szégyen azt gondolni, hogy akár tiszteletben tartsuk a másik ünnepét. De ez szégyen a magyarok részéről is ugyanígy meg. Hát, de pont a magyarok részéről mondom ezt most. A románok részéről meg az van, ami van. Mind a két felől azt gondolják, mert én nem gondolom, vagy sokkal árnyaltabban gondolom, hogy ez valami hősiesség, hogyha mi nem megyünk oda, nem mondjuk el, még csak azt sem mondjuk, hogy ünnepeljenek nyugodtan, mert hiszen abban viszont egyetértek, vagy hogy is kell fogalmazni, hogy én se tudnék nyugodt lélekkel zászlót lobogtatni ezen az ünnepen. De nem is tiltakozom ellene, vagy el tudom azt mondani, hogy kedves román barátaim, ünnepeljetek nyugodtan. Tehát az állami politika is olyan, a kisebbségi politika is olyan, hogy ezt nem akarják elképzelni, nem hogy nem tudják, mert odáig el se jutnak. Csak Péter, te nem szeretsz jósolni, de el fog jönni ez a Románia, amikor együtt ha nem is ünnepelhetünk, de tiszta lelkiismerettel részt vehetünk a román nemzeti ünnepen.
Így megfogalmazva a kérdés, ha így van megfogalmazva a kérdés, a válaszom egy nagyon határozott nem. Csúr, hogy fogalmazza? Tehát nem, ha a kérdés, ha erről szól, hogy nyugodt lelkismeret, de most nyugodt lelkismeret, az is egy kicsit megfogalmazva, hogy tiszta lelkismeret. Ez nem lelkismeret kérdése, egy ünnep, attól ünnep, most költőkkel, színészekkel vagyok körülvéve, hogyha dobban a szív és rezdül a lélek. Most képzeld, azonosulni tudsz azzal, amit ünnepel egy adott közösség. A románi magyarok soha nem fognak tudni azonosulni a román nemzeti ünnep értékeivel, és nem azért, mert román nemzeti ünnepről van szó, hanem egy teljesen más identitású közösség ünnepe, ami csak beavatottaknak adatott meg, hogy érzelmileg azonosulni tudjanak ezekkel az értékekkel. Ne várja el tőlünk senki, hogy ünnepeljünk, tehát, és érzelmileg viszonyuljunk, pláne pozitívan. Tehát azért a válaszom nem, mert ez a pillanat nem fog elérkezni, hogy én elmenjek és ünnepeljek. Most magamról beszélek, de én szerintem nem túlzás kiterjeszteni az erdélyi magyar közösségre ezt a kérdést. A politikusok részvétele az teljesen más. Az más, ők ugye a mi választottjaink, ők levehetik azt a terhet rólunk, helyettünk menjenek el, mert annak valóban van egy üzenetértéke, és itt most ezt is hangsúlyoznám. Annak már valóban üzenetértéke lenne, ha romániai magyar politikusok részt vesznek az ünnepen, nekik mondjuk úgy hivatali kötelességük is lehetne, mert mondom, rájuk ruházott feladat az, hogy minket képviseljenek, és egy üzenetet képviseljenek. Egyébként legutoljára, ha jól tudom, de nálam idősebbek kisegíthetnek, Szőcs Géza, az RMDSZ főtitkára volt először és utoljára Gyulafehérváron 90-ben, ahol őt nagyon csúnyán kifütyölték. Hát azért... És azt viszont el tudom képzelni, és viszonylag elfogadható évnek tekintem, hogy választási kampányra való tekintettel hárították el a meghívást mondjuk a székelyföldi politikusok, de azt el tudom képzelni nyilván, és az a kérdésre adott válaszom második része, hogy politikusok akár már jövőre részt vehessenek. Most hagyjuk a lelkismeretüket, itt az üzenetértékről van szó, és nem az érzelmi viszonyulásról. De a közember, a magánember érzelmileg hogyan tudjon viszonyulni egy másik nemzet ünnepéhez? Sehogy. Könyörgöm. Attila, mint Péter azt mondta, hogy a politikusok le kellene vegyék a mi vállunkról a terhet, és el kellene menjenek, mert annak üzenetértéke van most így, választási kampányban is ott lett volna a helyük? Vagy ott lenne a helyük? Hát, ha ünnepség lenne, akkor igen. De ami Romániában zajlik évek óta, nem ünnepség. Ha nem? Nem tudom. A népgyűlés, vagy nem tudom. Tényleg nem tudom. Próbálom megfejteni. Bukarestben nagy felvonulás, tényleg ünnepelnek. Jó, hát oda nem hívtak senkit. Na most én egyszer voltam egy ilyen ünnepségen, azt hiszem rektor voltam a Művészeti Egyetemen, és kaptam egy meghívót, azóta se, azelőtt se. Aztán kaptam egy meghívót, nem mondom, hogy nem tusakodtam otthon, hogy most mit csináljak most. Egy fenein felöltözöm szépen, kokárda nélkül, de elmegyek. A Marosvásárhelyi Kultúrpalota kis termében volt valami ünnepség. Meglepődött egy csomó ember, hogy ott látott, és még úgy szabotkozott is, hogy jaj, de jó, és akkor de jó. És egy nagyon visszafogott beszédek sora volt még vagy két-három magyar orvosprofesszor is volt, és láttam, hogy abban a pillanatban, hogy ott voltunk, vagy hárman, nem szabadult el a pokol. Ünnepségnek azt se tudom nevezni. Ezt a sok céligás, népdalénekest, meg fújóst, meg lantost, ne haragudjanak, én a román kultúra nevébe kikérem magamnak. Ez nem ünnep. Ez valami, amiről azt hisszük, hogy ez kell a népnek. És egy nagyon szűk réteg megy el oda. Ez olyan, amikor kimegyek a kolozsvári repülőtérre, nagyon szeretek odajárni, és ott az mindig tele van, ugye? És akkor az ember azt hajlamos azt hinni, hogy mindenki utazik. És jaj, hát, hogy megváltozott a világ, mindenki utazik, közben vagyunk a pár ezeren, a több százezerből. Pár ezer ember kimegy ünnepelni, tapsolgatni, és azt hiszük, hogy ez ünnep. Ez nem ünnep, ők se ünnepelnek. Nem látom a meghittségét az ünnepnek. Nem látom a gondolat generáló hatását az ünnepnek. Majd elmegyünk ünnepelni, amikor ez ünnep lesz. Nem tudom, hogy kell ünnepelni ezt. Mint ahogy én reformátusként nem tudom augusztus 20-án, hogy kell ünnepelni. Én úgy tudom, hogy a református elődeim közül nagyon sok embert a hitük miatt kivégeztek, megöltek. Hogy tudok én elmenni augusztus 20-án ünnepelni?
Jaj, az már régen volt. Na, akkor ez is úgy lesz, hogy 200 év múlva el fogunk menni, mert nem is tudjuk, hogy mi is volt december 1-én, az AIDS nemzetközi világnap. Ja, azt ünnepeljük. Miért nem lehetett március 15-e mondjuk a magyar ünnep, ahol aztán tényleg román-magyar is, persze, zsidó is, katolikus is, református is elmehetne ünnepelni, mert valaki akkor úgy gondolta, hogy igenis most a katolikus ünnep lesz a nemzet ünnep. Itt is valaki úgy gondolta, hogy december 1-ére tesszük, nem azért, hogy mi ünnepeljünk, hanem a másiknak borsot tudjunk az orra alá törni. Mikor ez a hatás majd kihal, és valami másfajta ünnepet is el tudunk képzelni, mint a gulyás ágyú körül ott tocsogni és hallgatni ezt a még egyszer a román folkról nagyon kevés közű műdalt és műéneket, akkor majd én is el fogok menni, és azt hiszem sokan leszünk, akik el tudunk menni, és kezet tudunk fogni, és azt mondjuk, hogy van egy helyzet. Hát nem ünnepelünk, de együtt tudunk lenni. Itt Attila azt mondja, ugye, hogy mást jelent a augusztus 20-a egy reformátusnak, és mást egy katolikusnak, mást jelent... Nekem legalábbis nem nagyon gyakorló reformátusként, de nyakas kálvinistaként. Hogy más jelent, akkor december 1-e is nyilván más jelent a romániai románnak és a romániai magyarnak. Most meg lehetne keresni, Péter, szerinted azokat a közös pontokat, ami nem elválasztja december 1-én is a közösségeket, a románokat és a magyarokat, hanem picit, ha nem is összeköti, de mindenképp közelebb hozza egymáshoz. Én nem tudom pontosan, mire gondol Attila a 20-a kapcsán, de... Hát Szent István ünnepéből lehet a magyar nemzetnek az ünnepe. Igen, és? Hát mi reformátusok... Mi a baj a református? Hát figyelj, a szentségekkel valahogy nem vagyunk ugyanolyan... Jó, de hát ez egy magyar király volt, na... Jó. Jaj, de nem a magyar királyt ünneplik, hanem Szent István körmenetet ünneplik. Jaj, hogy... A Szent István jobbját megy, és akkor mögötte a református értem. Miniszterelnök de mégis az állam alapítás. Na, jó. Nem tudom. Én úgy érzem, hogy a modern magyar állam születésének a dátuma március 15-e. Jó. De na, ezen is lehet persze vitatkozni. Tovább megyek március 15-e felé, hogy érjek el december 1-én. Tehát, hogy az is egy elég kizárólagosan magyar ünnep, holott éppen egy Băunescu, ugye, műsorban láttam, meghívták, régen volt, de Bognár Leventét, Arad alpolgármesterét, és akkor ő mondta, hogy hát de a vértanúk között hány magyar van, nem sok magyar van, miért fogják ezt fel kizárólag magyar ünnepnek, de hát persze, hogy magyarok is kizárólag magyar ünnepnek fogják fel. Szóval én, amíg Péternek, Cseke Péternek a radikális véleményét hallgattam, addig pont arra gondoltam, hogy akkor oldódhatna meg, tehát román az nem azt jelenteni, azt jelenteni, hogy ha román állampolgár vagyok, akkor az jelentene mindent. De, tehát, hogy jelenteni a magyarokat is, a románokat is, de nem jelenti, csak jogilag jelenti, így ünnepileg, meg satöbbileg nem jelenti egyik részről sem. Egyébként abban egyetértek persze, hogy ez a sok zászló lobogtatás, meg lépcsőházakon lobogó, meg nem tudom mi, az nem igazi ünnep. Persze nekem is gondjaim vannak azzal, hogy mi az igazi ünnep, mert ahol sokan vannak, ott sokféle dolog lehet, és nem csak a legmagasabb szintű dolgok. Azért nehéz erről beszélni, mert nem igen láttunk érvényes megoldást erre a környékünkön, azt hiszem, meg azért is, mert nekem például, de hát nagyjából egy nemzedékhez tartozunk abban az értelemben, hogy 89-ben már eszünket tudtuk, tehát hogy azok a rettenetes ünnepek, amiket akkor megéltünk. Muszáj volt kivonulni, muszáj volt végighallgatni rettenetes beszédeket. Hát ilyen értelemben azóta sem nagyon változott a dolog. Bocsáss meg, hogy átveszem a moderátor szerepét nagyon rövid időre. Mi Németország ünnepe? Melyik nap ünnepel Németország? Te majd elmondod. De hogy mondom el, Spanyolország, én sem tudom. Azt sem tudom, Anglia mikor ünnepel. Tehát szocializmusból örökölt, kell legyen egy nap az évben, amikor na, akkor van az ünnep, és akkor mindenki akkor van az ünnep. Mert Franciaországban igen, a Bastille-t ledöntötték, az júliusban az nagy ünnep nekik.
ők ünneplik még egy ideig, aztán jön Marine Le Pen, lehet már nem lesz az se ünnep. Én maga, még egyszer, nem tudom elhinni azt a napot, amikor mindenki azt fogja mondani, na, én meg vagyok ezzel békével, most menjünk ki ünnepelni. Nyilván, nekem erről beszéltem is. Hogy... Sok kicsi regionális ünnepre van szükség, sok kicsi megemlékezése. Én el tudom képzelni, hogy rosszul esett a moldvaiaknak, mikor a Havas-Alföldre való január 24-i egyesülésük árnyékba került, mert azt mondják, ez a nagy egyesülés, az a kis egyesülés. Megint teszünk egy ilyen jelzőt, hogy elkezdjük osztályozni. Na, ez nagy, ez kicsi, itt kevés halott van, ott sok halott van. Ettől a mentalitástól kéne valahogy megszabaduljunk. Ünneplés van december 1-én, és általában a december 1-i ünnepségeken nem csak zászlólobogtatás van, hanem van zászlótépés is, vagy legalábbis volt a tavaly állítólagos zászlótépés, meg fogtak állítólagos terroristákat, vagy az olyan személyeket, akik terrorakcióra készültek. Most idén ez mintha alább hagyott volna egy picit, várja, ez az várja. Etnikai feszültség várja, gerjesztés. Várja, most november 30-a délben, vagy kora délután, tehát tényleg még azért holnap este, ha elbeszélgetünk, okosabbak leszünk. Annyit lehet hogy kell számítani erre most? A hangulat most azon kívül, hogy Liviu Drágnyán megeresztett az RMDSZ kampány indítója után, néhány epés megjegyzést is volt, egy kis csörtéje. Hát azt már mindenki elfelejtett. Igen, tehát én sem érzékelek ilyen túlfűtött nacionalista hangulatot román részről. Magyar részről viszont, ha jól tudom, éppen ma lesz Vásárhelyen egy Jobbik performance délután. Ez most nem a reklám helye, de és Baróton és Nagyváradon, ami egy kicsit holnapra hangulatnak betehet. Tehát, hogyha provokációnak fogják fel nyilván. De a kérdés erre vonatkozott, én nem érzékelek valóban. Ilyesmi, de tavaly sem volt. De korábbi években napokkal előre tudtuk azt, hogy Sepsiszentgyörgyön fel fog vonulni az új jobboldal. Ez nem történik, hogy miért azt most hirtelen ne kérdez, viszont úgy tudom, hogy Vásárhelyen vonul fel holnap a Noah Drepte. Tehát lesz egy felvonulásuk a honlapjukon, legalábbis ezt írta, ide hirdették meg Marosvásárhelyre a szokásos felvonulásukat. Most azt mondta Péter itt, hogy nem igazán van nacionalista felhangja, vagy tehát nem ami, volt eddig még a december 1-i kezdődésnek. Most ezek oldalvizen evező kicsi dolgok, nem? De hogy egy most némi nacionalista felhangnak tekintető az, hogy felújították ugye a Bukarestben a Diadalívet, és erre visszakerült az 1919-es budapesti bevonulásra emlékeztető felirat. Én tudtam, visszakerült az összes felirat, tehát nem csak... De közöttük ez is. Ma egy mérvadónak tartott hírtévében hősként emlegették azt a román hadsereget, amelyik a Kumbéla-féle kommunizmustól megszabadította Magyarországot. És ha jól meggondolom, a mai magyar hatalom birtokosa is ugyanúgy vélik, hogy Kumbélát le kellett győzni, és milyen jó, hogy megszabadítottak. Tehát ez a történelem értelmezése, pláne ilyen rövid távon. 100 év az a történelem értékelésben nagyon kicsi dolog. De nem hiszem, hogy valaha nyíltan ki tudjuk mondani, hogy ez volt, vagy az volt. Tehát még egyszer, a mai román fő eszme áradat azt mondja, hogy 19-ben azért vonultak be Budapestre, hogy a szomszédos országot megszabadítsák a kommunizmustól, a szocializmustól, ami ma nagyon menő dolog bizonyos magyar körökben is. Igen, mindenhol, minden kommunistát fel kell akasztani. A szovjetek is folyton felszabadítottak. Persze. Én még visszatérnék a jelenben, a kérdés arra vonatkozott, hogy milyen most a hangulat. Én nem tudok nem elvonatkoztatni attól, hogy azért... Klaus Johannisnak hívott államfőnk van, és úgymond szakértői, tehát nem politikai kormányunk. Azért nyilván ez két fontos tényező, mert mégis a közbeszédet is uralhatja az, ami a kormány részéről, vagy az államfőtől érkezik. Az államfő részéről most egyelőre az érkezett, hogy azt hiszem itt a kérdések között az érkezett szerepel, egyelőre, hogy Liviu Drágnyát, hogy Viktor vezető Pontát, román politikusokat nem hív meg a hivatalos ünnepségre. Uh-huh. Ezzel ők most nagyon jól el vannak foglalva a román politikai pártok. Tehát ezzel is magyarázom,
hogy nem... Tehát most egymással vannak. Most minket nem bántanak. Most ez is, hogy nem hívtak meg. Ha mi, valaki megtiltja, hogy kimenj az utcára kicsi zászlócskával, és lobogtassál. De a Kotrocsenyi palotában a kocintáson nem. Há, veszek neki, küldök két üveg törleit, nem rossz az, ha lehűtöd. De nem ez a probléma. Az a probléma, hogy nem látszok a tévébe. Ezt akarom leleplezni, és ezért beszélek ilyen cinikusan is erről az egész ünnepről. Nálunk az ünnep az, hogy a tévében engem mutatnak, hogy ott vagyok elől, és integetek, és kezet fogok, és szép kék kabátom van, és piros sálam, vagy nem tudom micsoda. Erről szól a mi ünnepünk, hogy ott legyek a tévében, ezért vannak megsértődve, nem hívták meg őket, nem fogják látni őket a tévébe. Na, Románia mindent a tévében akar látni, minden a tévében mi legyünk. Ja, mi is jó, de azért az államfő nem csak annyit tett, hogy nem hívta meg. De meghívta Baszeszkút, akinek szintén ennyi dossziéja van, és ennyi bűnügyi eljárás indult ellene, de Baszeszkút meghívja. Tehát kettős mérce van, vagy nyolcas mérce van, vagy nem tudom hányas mérce van. Na, miről beszélünk? Péter, te hogy látod ezt? Ugye arról van szó, hogy azokat a politikusokat nem hívta meg az államfő, akiknek gondjuk van az igazságszolgáltatással. Tehát nem csak Johannisnak a románok gondja. És a magyarok nem ünnepelnek együtt, hanem a románok sem ünnepelnek együtt. Hát lehet, hogy ez a megoldás. Ne ünnepeljenek együtt, de ugye Johannis is elmondta, hogy románnak tartja magát. Tehát bizonyos szempontból nem kérdés. Nem megoldás semmire más szempontból, hát az van, amit Attila mond, hogy szerintem is, hogy ez a DNA, meg ez a nagy igazságnak kinevezett mindenféleség, ez erősen politikai, és hát az ő meghívói is erősen politikai döntésszagúak. Tényleg erre szerintem nem leegyszerűsítő az a válasz, hogy választási kampány van. Ezt Klaus Johannis messze menően kihasználja. Ő úgy ideologizált egyébként meg, hogy egy nemzeti ünnepen azokat az értékeket kell megjeleníteni, amiket Románia követne. Tehát nem csak a múltról szól az ünnep, hanem a jövőről is. Uh-huh. És a tisztaság, a politikai élet megtisztulása az egyik ilyen érték. De lehet, hogy ő se lesz ott. Nyilván, tehát ez egy kampányfogás volt. Volt egy szebeni ház, amit úgy tudom illegálisan vett meg, bírósági pár ellene, volt. Tehát a híresztelések ellenére tudtam, hogy nincs bűvádi eljárás folyamatban. De hát ettől függetlenül, tehát én sem értek egyet, hogy nem hívta meg, de tudom a magyarázatát. Tehát, az RMD ezt meghívta? Ha képzeljétek azt a helyzetet, bocsánat, hogyha Sztrájan Baszészkú teszi 4 évvel ezelőtt, vagy 3 évvel ezelőtt, akkor szerintem jóval nagyobb cirkusz lett volna. Így most nyilván van az a kollektív tragédia utáni korszak, pont a megbukása, azért most a politikusok ilyen gesztusra nem bennek annyira felháborodni, mint ahogy felháborodtak volna a Traján Baszeszkú korszakában történik mindez. Erről is hosszan lehet beszélni, hogy miért van így. De mondom, én személyesen bennem rossz szájízt hagyott, hogy én meg tudom érteni a választási számításokat, de rossz szájízt hagyott, hogy nem írtam meg. Térjünk át a választásokra, pontosabban a választási kampány ugye véghajrába ér lassan a december 11-i parlamenti választásoknak a kampányon. Nézzünk meg egy rövid összefoglalót, majd folytatjuk a beszélgetésünket. Választások. Alacsony részvétel lesz. Elemzők szerint akár 50% alatti is lehet a részvétel a december 11-i parlamenti választásokon. Az alacsony részvételt a megváltozott, sokkal szerényebb anyagi befektetést igénylő kampánystratégiák és az internet alapú kommunikáció elterjedésével, valamint a parlamenti és államelnöki választások szétválasztásával magyarázzák. Az alacsony részvétel előnyös a biztos szavazókkal rendelkező nagypártoknak, de kifejezetten kedvező lehet a magyarok számára is. Egy nagyobb arányú választási részvétel esetén ugyanis könnyen teljesíthető lehet az 5% fölötti eredmény. Az alacsony választási hajlandóságot a politikumból való általános kiábrándulással, a politikusokat érintő számos korrupciós esettel is indokolják. Egy kimutatás szerint a parlamentbe jutásra eséllyel pályázó 746 jelölt közül 352-nek gyűlt meg a baja az igazságszolgáltatással. Nos, hallottuk, hogy a befutó jelöltek közel felének volt már dolga az igazságszolgáltatással. Ez egy romániai paradoxon, hogy ugye van korrupció ellenes küzdelem, politikai megtisztulás azonban még sincs. Most ez mivel magyarázható? Péter, te... Most mit értesz politikai megtisztulás alatt? Mert ez eleve egy folyamatot feltételez. És mikor, de legalább azt mikor érteném, hogy... a vonalat, és azt mondjuk, hogy most
hófehér a politikai osztály. Nem, politikai megtisztulás legyen azért olyan szinten, hogy ne legyenek olyan jelöltek, akiknek problémájuk van az igazságszolgáltatás. Hát azt akarod... az, hogy probléma az igazságszolgáltatás. Tudtom, a Levitől... Bosszárja van. Mindenkinek van. Jó, tehát azt akarom mondani, hogy tehát gondolom a kérdés arra is vonatkozott, hogy annak ellenére, hogy a DNA vagy a korrupciós ügyészség nagyon nagy fordulatszámmal dolgozik, sorra buknak le, vagy éppen ezért jelennek meg, vagy terülnek ki politikusokról kérdések, de ez, ne feledjük, hogy Vasilij Blágától Alina Bikáig, mondjuk ő nem politikus, csak hirtelen eszembe jutott, vagy részben még Tarichárnő ügye is, ezek mind múltbeli dolgok. Tehát eddig tisztának vélt politikusokról, és kiderülnek disznóságuk. Tehát a kérdés, ha ez a kérdés, hogy miért tűnik úgy, hogy van nagy korrupcionális küzdelem, de továbbra is sok a korrupt politikus, akkor ennek ez a magyarázata, hogy nem, hogy sok, hanem most derülnek ki ezek a történetek. Bocsásod, igen, de hogy a megtisztulás az az kellene, hogy legyen, hogy ezek a politikusok akkor a palettáról úgy... Igen, Vasilij Blaga például tette egy lépést hátra. Ez szerintem minden tiszteletet megérdemel. De tényleg. Körin Popescu-Törics. Ő másképp fogja ezt fel. Tehát én, ha helyébe lettem volna, Viktor Pontától már a plágium ügyétől, de erről nagyon sokszor beszélgettünk itt, már akkor lemondtam volna, de hát más kaliber. Vasilij Blaga más kaliber, Törics. Tehát most én ugye itt a bejátszásban azt hallottuk, hogy 50% alatt lesz a részvétel, és ez annak köszönhető, mondta. Nem azt mondtuk, hogy ott lesz, lehet. Ott lesz, én azt mondom, és ez annak köszönhető, hogy kevés pénz volt benne, meg stb. Én szerintem ez a rossz gondolatmenet, ugyanis egyrészt a társadalom, a tudomások kevén egy óriási bizalomvesztés van mindenféle intézmény iránt. Élén a parlamenttel. A média nem csinált mást, és nem csinál mást 4 éven keresztül, mint egyfolytában azt nézi, hogy ki mit, hogy mint. Ugye ülök a parlamentbe, előveszek egy újságot, rögtön befilmezik, nagy nyugdíjat kapnak, olvassa az újságot. Közben én láttam már stúdióban riportert, nem riporter, de mondjuk kameraman, aki a műsor közben a telefonján játszott végig. És képzeld el, azt lefilmezném és bemutatnám, hogy tessék, ami kapja a pénzét, hogy operatőrként kéne egy stúdióban legyen, a telefonjával játszik. Ezt nem fogom látni. Vagy beszélhetünk olyan kórházakról is, ahol olyan szárváltüttetés végeztek például a híres, nevezetes Arsinél nevezetű művészoron, minden listát áthúztak, és előre tették. Soha nem hallottam, hogy ott korrupció lett volna, vagy probléma lett volna a kórház menedzsmenttel. Zárója bezárva. Tehát óriási bizalmatlanság van minden szinten. És akkor most elvárjuk, hogy elmenjenek szavazni, mire? Azok ott mennek, minket lenyúznak. És akkor ezek elmennek egy olyan demagógiába a résztvevők, hogy most már tényleg attól félek, hogy nekem is be kell állni hokizni december 12-től, mert minden magyar hokizni fog, mert nekem mennyi jött még eddig le a magyar kampányból, hogy lesz hoki, és mindenki vegyen gyergyói kivit, meg háromszéki narancsot, mert csak hazai ételt kell együnk ezzel. Na most a narancsokon túl azt gondolom, hogy ha az ember azt érzi, hogy még mindig annyi autópálya van, amennyi van, és sorolhatnám a bajokat, akkor meg, hogy ezek állami nagy pénzek, nem tudom, az operatőrt kifizeti, de az állam fizeti, miközben ott alszanak esetleg, nem csak újságot olvasnak. Jó, de a másik, az előbb ugye bíráltam a DNA-t, most egy picit megvédem, mert ugye a kérdés egy picit úgy hangzott, vagy arra gondoltam, hogy a társadalomban általában is van igazságszolgáltatás, és mégis vannak gyilkosok. Tehát, hogy ez nem úgy működik, hogy jön a DNA, mint egy mosógép, és másnapra minden ruhát tiszta. És harmadrészt pedig ez a romániai rendszernek azt hiszem a hibája. Tehát ez a politika végig korrupción működött. A fanariótáktól kezdve úgy működött. Ezen én is mosolyognék, hogyha nem öltöttem volna fel az elemző arcomat, de tényleg így van. Tehát történelmi hagyomány van arra, hogy a hatalom nagyon körülbelüli, az ideje hamar lejár, pillanatok alatt változnak a fejedelmek,
aki többet visz a szultánnak, az lesz a fejedelem holnaptól. És ezt meg lehet próbálni, és meg is kell próbálni esetleg intézményekkel tisztítani, de a mentalitásban jóval több erő van, mint az intézményekben, mindig és mindenütt és mindenkor. És akkor annyit engedjetek meg, hogy már sértve érzem magam, ez persze túlzok, mert hogy ugye Attila emlegette lássuk. A médiát. A média szerepét a bizalomvesztésben, ez kétségkívül, ez nagyon jó. Rátapintottál a médiának, nagyon nagy szerepe van ebben a bizalomvesztésben, de nem hiszem, hogy a média okulható kizárólag, hogy ilyen a politikai osztály megítélése. Nem, egyrészt, a média nem valótlanságot állított. Aránytalanul, ne haragudjatok, úgy érzem, hogy aránytalanul, mert iszonyatos korrupció van a vasúti sínek mentén, ugye tudjuk jól, felülsz a vonatra, nekem van jegyem, és mellettem 8-nak nincs jegye. És utána leül szalonnázni feltett lábbal a bakter, és neki soha senki de nem... Azokról is beszámol a média. A média beszámolt arról, hogy itt Marosvásárhelyen lopták egyezünk az üzemanyagot egy napot tartott a hír, azt se tudjuk, hogy mi lett a vége. Egyet tudunk, hogy vadásszák ma a politikusokat, bármit csináljanak, bárhol legyenek, vadásszák őket, és még egyszer ez ahhoz vezetett, hogy a parlamentben a bizalomvesztés óriási lett. Nézzétek meg a magyar országgyűlés. Be sem mehetsz kamerával az országgyűlésbe. És ez jó, hogy nem mehetsz. Magyarország, minden jó, ami ott van. Hát magyar ez, parlamentben ez most az érvelés átfordítása. Tehát akkor jó, nem, én nem azt mondom, hogy tehát én két végletet mondtam, de arra is emlékszem, hogy olyan emberről mutatták, hogy alszik a parlamentben, 2 éve halott volt szerencsétlen, de archív anyag is mindig be lehetett tenni. Nem azt mondom, hogy ez a cég, vagy az a cég, vagy de van egy ilyen általános hangulat, majd mi megmutatjuk nekik, hogy ki, mi, hogy. És utána, amikor megnézed, hogy ki kifizette őket, akkor kiderül, hogy teljesen kiszolgáltatott média. Én most a Hír TV-k egyeséről beszélek, vagy ketteséről, a véleményformáló. És akkor az ember azt mondja, menjek el szavazni, miért? Jön egy másik társadalom, pont olyan lesz. Jó, nézd meg ezt a sorosozást. Tehát nem létezik, hogy nem lehet normálisan, mert nem működik a CNA, csak azért lehet, hogy egyszer azt mondják, hogy édesem, valamit bizonyítsatok be. Valamit mondjatok már arról, hogy ez a Soros György tényleg ilyen erős, és reggel kell jelenteni neki, és megmondja, hogy hol van az uzsonnád, a vacsorád, és ezt kell csinálni. Szóval nagyon-nagyon rossz a hangulat az egész országban, nagyon rossz a demokráciának a hányadosa. Az Adéval úr, amit én szeretek olvasni, olyan ember, akit szeretek olvasni, 3 hete meg van bolondulva, és csak az Egyesülés napjáról tud beszélni, és csak az RMDS szélsőségességről, és nem értem. Nem értem, rendes, váradi ember. Nagyanyja, nagyapja magyar volt, ő most hihetetlen kompenzációs hullámban van. És tényleg azt mondom, hogy teszek rá, azért nem érdekel. Térjünk át egy picit, vagy maradjunk érdekel. Inkább a választási kampánynál. Ugye itt Attila említette az 50% alatti vagy fölötti részvételt, említette azt, hogy mondtuk a bejátszásban azt, hogy kevés pénz van a kampányra, és de igazából nem ezzel magyarázható a részvétel. Itt most az lenne a kérdésem, hogy az van ugye, hogy áttevődik a kampány az online felületekre, Facebookon hirdetnek a politikai pártok, viszont az is egyértelmű, hogy az 55 évnél idősebbeket nem igazán lehet megszólítani az online kampánnyal, illetve vagy a Facebookkal. Most ebből az fog következni, hogy ez a fajta kampányfajta, mint az online kampány nem tudja kiváltani a grandiózus kampányrendezvényeket, a nagy útszéli óriás plakátokat, és igaza lesz Attilának, és 50% alatti lesz a részvétel? Akkor az utolsó Attilával kezdem, igaza lesz. Tehát, köszi. Szerintem már nem is, haragszol. És én nem jósként szólaltam meg, hanem felmérésekből indulok ki. Igen, de hát Trump óta már ki lehet indulni a felmérésekből. De ne felejtjük, itt alacsony részvételről beszéltünk, de 2012-ben, amikor még voltak óriás plakátok, nagy élőségek voltak, gulyás ágyus és osztogatások, sapkák, pixek, vödrök. Tehát amikor egy hagyományos, akkor is bőven 50% alatt volt gyerekek a részvételi aránya. Azért mondom, hogy itt most nem kell. Nyilván ez a drasztikus törvény persze, hogy
korlátozta a pártok kampányeszközeit. Ezért, hogy te fogalmaztál, átköltöztek Facebookra. Itt tonnányi szakirodalom született Trump győzelme kapcsán is a közösségi oldalak szerepéről. Nem kell Trumpig menjünk szerintem. De... Itt van Klaus Johannis is, akinek a népszerűségét, vagy akit a Kotrocseni palotában szintén a Facebook által, nem, vagy az online Facebook, által. Nem, bocsáss meg. Nem a Facebook. A külföldi szavazók a Facebookon mozgósítottak. Erről egy egész könyv született egyébként, hogy a Facebook vitt egy győzelemre. Szerintem ráfogták a Facebookra. Egyszerűen a hitelvesztés az embereknek a politikai szféra iránt. Jött egy Johannis nevezető teljesen ismeretlen. Ha csak erről van szó, itt van most az üsszéré. De itt van most az üsszéré. Lejártam magát a bukaresti kampányban, nincs olyan átütő személyisége, akire fel lehet egy kampányt építeni. Ez a baj a különben a hozzám például közelebb állónak vélt politikai lakosnak, nincsenek egyéniségek. Nem tudom, hogy így ránézek, és azt mondom, megyek veled. Ezek kilugozódtak, bocsánat. Az emberek elvesztették a bizalmukat nem csak az intézményekbe, hanem a pártokba. A párt, mint fogalomba. Románok, magyarok. Mi párt? Minden párt egyforma. Óriási bizalomvesztésben és bizalomhiányban élünk. Mindennel szemben bizalmatlanok vagyunk. Tudjuk, hogy Black Friday, és tudjuk, hogy úgyis be fognak csapni. Úgyhogy itt van egy ilyen általános... De vásárolunk Black Friday-kor. Felfújjuk ezeket a dolgokat. Én úgy veszem észre, hogy egy ilyen általános apátiába megyünk le, még nem értük le az alját, nem értünk le az aljára, még mélyebbre fogunk lemenni, nem tudom, valamikor ki fogunk jönni, lehet, hogy az asztalnál ülő társaság nem fogja ezt megérni. De van egy mélységes apátia, és ebbe bármilyen új dolog bejönne, aminek van karizmája, és a Johannisnak van karizmája, az az igazság. Megjelenik, még mindig úgy egy kicsit úgy elhallgat mindenki, mert a ritmusa, mert az arca, mert a mindenkinek volt már német használt autója, szóval... Péter, te a Facebookra is írod a verseidet. Most te mekkora esélyt látsz ebben a Facebookban, most így a kampányban, illetve a választásokon? Teljesen megjósolhatatlannak gondolok szinte mindent, mert ugye nem csak a verseimet, hanem mit tudom én, kulturális, vagy akármilyen rendezvényeket is ott szoktam szervezni. Még azok se biztos, hogy eljönnek, akik bejelölik, hogy eljönnek. Tehát, hogy azt gondolom, hogy ez egy nagyon csalóka média, nagyon csalóka minden, tehát tényleg a gulyás ágyú is csalóka, mert megehetem, és nem megyek el mégsem. Tehát, hogy nem tudom. Az, amit említettél, hogy Trump győzelme, hogyha ilyen alapon gondolkozunk, akkor végül is nincs, mert itt üljünk, mert tényleg úgy emlékszem, hogy minden mérvadó, vagy micsoda felmérés azt jósolta, hogy semmi esélye, és lám. Tehát, hogy... Nem. Jó, Klaus Johannist sem jósolták a felmérések győztesnek, de nagyon fontos, mert ez tényleg érdemes erre most, ha már szóba került, még egy fél mondatot. Tehát annak idején a Facebooknak nem abban volt óriási szerepe, hogy a Klaus Johannis auráját ugye eljuttatta a választókhoz. Nem, hát egészen konkrét esemény sorok előzték meg a győzelmét, az hosszú sorok a külföldi... Sorok ott mozgósítottak, az ott megosztott fotókkal, videókkal. Pontosan, és ezek nem Klaus Johannisra szavaztak azok a fiatalok, akik felháborodtak ezen, hanem azt mondták, hogy akkor megmutatjuk Pontának, hogy ezt nem lehet ezt velünk megcsinálni. Na most ilyen esemény most nem várható. Tehát a Facebook is csak akkor működik, hogyha van egy olyan tartalom, ami aztán hirtelen elkezd keringeni. De a tartalom mögött kell legyen egy termék. Kell legyen nincs, egy termék, vagy egy termék esemény, most. Egy hír, egy valami. Nincs személy itt most. Vagy személy, mert az érzelmek fontosságát, azzal én is nagyon-nagyon egyetértek. Akkor motivált egy szavazó, ha érzelmileg tud viszonyulni. Meg hát ugye ez egy játszma, tulajdonképpen a szavazás momentuma is, hogy menjek-e, a lustaságodat legyőzöd, hát ezért mi az? Ezért van az, hogy bocsánat, csak most már, hogy a bizalomvesztés, bizalomvesztés ezért olyan fontos, mert hogy a remény is oda tesz szavazni esetleg, amellett, hogy ez egy ilyen polgári kötelesség elmenni szavazni. Én például mindig polgári kötelességből is mentem, de mentem reményből is, és azért eszembe jutnak, szóval olyan fancsali füllel hallgatom ezt a nagy
ízét, hogy a szegény politikusok. Tehát, hogy ugye volt ígérve 15 ezer szakértő, volt ígérve nem tudom micsoda. Tehát, hogy mindig, persze ez a szavak játszmája is, de mindig úgy beszéltek, hogy most aztán egy másik Romániában fogunk élni. A DNA is ide tartozik különben. Nem élünk egy másikról. Persze, de én nem arról veszek, hogy milyen szörnyű Romániában élünk, de ahhoz képest, hát most voltam múlt héten Bukarestben, 6 órát utaztam mindenféle göröngyös utakon Vásárhelyről. Hát ez borzasztó. Na. És a kis Magyarországon, a kis Magyarország meg tele van autópályákkal. Tehát, hogy... De nincs hegye neki ilyen. Jaj, persze, Svájcnak meg van. Még a maradjunk a választásokon. Kálár János annyi autópályát épített, hogy sokat. Nagyon röviden két mondatot ide a kedves kollega. Nagyon röviden. Megszoktatott többör. Választási kampányban körülbelül 3-4% lehet mozgósítani. Tehát az egy hónap körülbelül ennyit ér. Nem lehet, egyszer csak elindulna. Ez a 50%-ot nem lehet. A lakosságnak a 87%-a a kampány megnyitója napján tudta, hogy kire megy szavazni, ha elmegy szavazni. Tehát ne várjunk csodát ettől a dologtól, hogy ez így be fog indulni. A Facebookkal kapcsolatosan. Azt mondtuk, hogy az internettel megvalósul a világfalu, hogy egy nagy térbe fogunk élni. Nem valósult meg. Egy csomó sziget valósult meg, ami között nincsen kapcsolat. Burkok vannak, hogy van egy egész elmélet. Mondhatjuk, bár sok elmélet van. Az van, hogy én mindig arra 3-4 honlapra megyek, vagy 3-4 ember Facebook oldalára, aki engem érdekel, és engem az érdekel, hogy ő mondja el nekem. Nem fogom megnézni a másikat. Kampányolhatok az Atya Úristen Máriával, akkor se fogok belenézni. Aki akarja, minden egyben blogot nézi meg minden nap, és tudja jól, hogy csalnak, lopnak, hazudnak. A másik az Alfa híreket nézi meg, és vannak olyanok, akik a Maszolt nézik meg minden nap, és csak az érdekli őket. Jó, annyit még hozzátennék, és tényleg a választásról, sőt, szavazásról szól. Tehát a motivációról beszéltünk, tehát ahhoz képest, és lehet, hogy itt most sokan felördülnek, a román-magyar választók könnyebb helyzetben vannak, mint a többségi nemzettársaik, mert van egy plusz motivációs tényező. De megvan ez a plusz motivációs tényező? Ezen áll vagy bukik az RMDSZ eredményesség ezeken a választásokon. Meg szerinted egy esetleges... Tehát, tudjátok, mi rontja, gyengíti ezt a tényezőt, az a bizonyos alternatív küszöb. Mert ha a választóban tudatosul, hogy hát akkor is bejut az RMDSZ, ha csak Székelyföldön, magyar többségi megyékben győz, ez gyengíti azt a motivációs tényezőt, ami az lenne, hogy azért mégis kéne egy parlamenti képviselet, mert szerintem ez azért elég jól tudatosult az elmúlt 25 évben az erdélyi magyar emberekben, hogy csak jó, hogy van egy parlamenti képviselet, és csak jó, ha néha a kormányon vannak magyar emberek. Hát szerintem a Vásárhelyi Katolikus Iskola ügye volt a legkeményebb mozgósító eleme a választási kampánynak. Ebből vonjon le mindenki, amit akar. Ha lesz holnap fenyegetettség, akkor nőni fog a szavazók aránya. Ha nem, akkor most mi van? Hát a Csíkszered a magyar bajnokságban játszik, hát mi kell még? Ha már itt a választási részvételnél tartunk, akkor egy esetleges alacsony részvétel, vagy a vártnál alacsonyabb érdeklődés kinek kedvez? Hát elnézést, hogy megint átvettem a szót, ez egyszerű aritmetika, tehát nem kell ide politológus lenni. Tehát egy közepes magyar mozgósítás és egy alacsony román részvétel kimondottan az RMDSZ-nek kedvez. Ez 25-ben nem így működik. De jó, pedig axióma, de tényleg bebizonyosodott, hogy hányszor a romániai szavazó... A román soha szavazó, nem ment el többen a magyarság számaránya szavazni. Mindig ugyanannyian mentek el. Ezért óvatosan azt mondtam, hogy egy mérsékelt szavazási, magyar szavazási kedvel, egy alacsony román szavazási kedvel párosítva, könnyen hozható a 6-7% is, és nem túlzok. Az óriási volna, az tényleg akkora löketet adna. Mondok csak egy példát, nem hittünk benne, de elmentünk szavazni, mert el kell menni szavazni, ahogy Demény kollega mondja, egye fene, menjünk szavazni, és Parajd, Csíkszered, Gyergyószentmiklós között én leéltem, vagy 40 évet az életemből, soha nem tudtam átmenni.
és ahogy elment az a pár százalék szavazni, ahogy bejutottak a parlang, ahogy kormányra jutottak, rá egy fél évre át lehet menni, és azóta is lehet azt az utat használni. Ha ezt nem tudjuk felmérni, és teljesen mindegy, hogy ki megy oda, és ki nincs ott, ha ezt el lehet érni, hogy két utat, vagy egy repülőteret meg lehessen nyitni, vagy legalább egy körgyűrűt el lehet érni, akkor el kell menni szavazni. De hogy ki nyer, annyit, én nekem egy válaszom van, nem a demokrácia. 50% alatt leszünk, nem a demokrácia nyer. Hanem. Megint egy kisebbség az országban. Megint egy kisebbség fog diktálni. Itt egy újabb vitát lehet nyitni. Ne nyissunk újabb vitát, hanem Gáspárik Attilait említette már Magyarországot. Az elmúlt hetekben magyar politikusok vettek részt az RMDS kampányában. Kövér László a Napokban 3 napos erdélyi körúton vett részt. Volt Háromszéken, volt Hargita megyében, volt Kolozsváron, közös sajtótájékoztatót tartott Kelemenhunorra, szövetségi elnökkel, majd Bihar megyében találkozott a parlamenti jelöltekkel. Nos, az látszik ebből, hogy közeledett, vagy jó a viszony az RMDS és a Fidesz között. Most a kérdés az, hogy mekkora felhajtó erőt tud jelenteni, vagy jelent a választókban ez, hogy a Magyarországgyűlésnek az elnöke az támogatja az RMDS-t, és ugye ne feledjük el, hogy arról az országgyűlési elnökről beszélünk, aki a Magyar Polgári Pártnak a tiszteletbeli elnöke. Az a Magyar Polgári Párt, amely összefogott az RMDS, vagy az RMDS fogott össze a Magyar Polgári Párttal. Most Gáspárik Attila néz engem a szemüvege fölött. Tehát az erdélyi magyarság 80% az RMDS-szel szavazott. Amiből nem tudom hány százaléka nem szerette az RMDS, de volt egy paraszt logikája, és tudta, uraim, ez van, ez fog menni, ez csinálja. Ugye volt itt 20%, amivel a Kövér László és pártja úgy játszott, mint valamilyen békés nemes állattartás, hogy na, neked van valami, nekem van erdélyi magyar nemzeti tanácsom, nekem polgári pártom van, mert egy párton belül futtattak még 2 lovat, hát ha még lehet. Belátták, hogy esélyük nincs, mert az erdélyi magyar átlag ember gondolkozik, és nem tudja befolyásolni érzelmileg. Nem volt más, mit csináljanak, úgymond lepaktáltak, mert nem lehet szembe menni vele. Még egyszer, az erdélyi magyar szavazó normális ember. És most jönnek, és be fogják adni majd, hogy na hát, ha nem jöttünk volna, akkor nem lett volna semmi. Az RMDS meg úgy látom, hát kellemetlen, mit tudsz csinálni, jön, most mondd azt, hogy ne gyere. Én biztos azt mondtam volna, ez a mi bulink, uraim, ne haragudjanak, ezt most mi kell elintézzük. Mi sem megyünk Miskolc-Tapolcára szavazni, vagy buzdítani önöket. Jó, tehát eljöttek, az RMDS szerintem abba bízik, hogy azt a passzív tömegrészt, amelyik nem akar az RMDS-re szavazni, azt esetleg meg lehet mozdítani, mert még egyszer a többi teljesen mindegy, hogy mit adsz a kampányba. Teljesen mindegy, úgy is el fog menni szavazni, mert tudja, hogy a bőréről van szó. Tudja, hogy az oktatásról van szó. Tudja, hogy mindenről, amiben él, arról van szó. Péter, te hogy látod ezt a felhajtó erőt? Ez mekkora felhajtó erője van Kövér Lászlónak? Azzal teljesen egyetértek. Az RMDS, illetve az erdélyi magyar közösségben van egy óriási szavazati tartalék még, amelyik nem mozgósul. És Kövér László, ugye, aki MPP tiszteletbeli elnök, Magyar Parlamentről mindenkinek a parlament épülete jut eszébe, és Budapest, és lényegtelen, ennek a szavazói tartaléknak egy részét meg tudja szólítani, hát főleg az MPP, vannak biztosan az MPP szavazók közül is elég sokan, akiknek nem tetszik ez a nagy összeborulása az RMDS-szel, inkább őket mozgósítja, nem az RMDS szavazókat. És még valamit hozzátennék, az felmérések mutatják, én láttam többet is, hogy a Fidesz kormány, a Fidesz-KDNP, meg hát személyesen a Orbán Viktor miniszterelnök népszerűsége elsősorban Székelyföldön hatalmas. És ha nem is felhajtó ereje, de mindenképpen egy némi mozgósító ereje lehet annak, hogy a haba tortán az lesz, hogy Orbán Viktor is el fog jönni. Jövő csütörtökön. A választási kampány ideje alatt, Szatmáron, és az RMDS mellett fog kampányolni. Tehát ez szerintem egy egészen jó kidolgozott stratégia volt. Kövér László kitaposta egy kicsit az utat,
és a csattanó, a poén az nyilván Orbán Viktor lesz, ahogy volt egyébként az EP választások idején is, hogyha emlékeztek, mert akkor kapitulált, nagyon idézőjelbe véve a Fidesz, akkor tett le arról a szándékáról, az ismert, Attila által ismert okok miatt, hogy megpróbálja felmorzsolni politikai szempontból az erdélyi magyar közösséget. Úgy meg vagyok van hatódva, van még néhány, hogy már hivatkozási alap. Szerintem Tők és László is azt fogja mondani, szavazzunk az RMD-hez, és mind meg fogjuk egymás kis kezdeni. Van még néhány perc az adásidőnkből. Ugye itt beszéltünk arról, hogy lehet-e jósolni, vagy nem lehet-e jósolni, hogy mekkora lesz. Van-e értelme jósolni, vagy sem? A közvéleménykutatások szerint a PSZD toronymagasan nyerni fog a választásokon, viszont az egyik legfrissebb felmérés, amit az USZERÉ rendelt meg, az azt mutatja, hogy ők 19%-ot kapnának, míg a Nemzeti Liberális Párt az 1%-kal kevesebbet, az AD, illetve Traian Băsescu pártja az 7-7%-ot kapna, az RMDS viszont 3%-ot. Most röviden egy-egy mondatban, és tényleg egy-egy mondatban közvéleménykutatás, vagy mire lehet számítani? Egyetlen az audiovizuális tanács határozatai alapján egy felmérést el kell mondani, kirendelte meg, hányan készítették, mekkora volt a... Én nem hiszek ebben a felmérésben. Plusz-minusz 3,1% a hibahatára, és 1003 személy telefonos. 1003 személy 20 milliós országban semmi, és telefonon keresztül. Úgy teszem fel a kérdést, Churchill mondta, ugye, hogy annak se hiszek, amit én hamisítottam meg egy órával ezelőtt. Nagyon érdekes. Ők rendelték meg, és ők a legnagyobbak ott. Nem ők a legnagyobbak, a PSZD a legnagyobb. Jó, azt mindenki tudja, hogy magasan visz. Tehát nem kell csináljon semmit, és megnyerje a választást. És ez a titka nálunk a nyerésnek. Ne csinálj semmit, és nyersz. De kérdés akkor, hogy a PSZD tud-e annyira nyerni, hogy egyedül kormányt alakíthasson Péter? Ott lesz mellette az AD, és a kisebbségek, bocsánat. Tehát szerintem nem fog tudni egyedül kormányozni a PSZD, ez biztos. Tehát nem, de ez a felmérésekből is kiderült. Tehát akkor tudnánk egyedül kormányozni, hogyha 50%-ot 40%. Tehát 40 még a saját fölött, felmérésük 40 is 50 nem közel. Mérte őket senki. Még, és tehát szerintem... Én úgy mondom, hogy egyedül, hogy AD-val, a kisebbségi csoporttal és az RMD-s. Ez már teljesen más. Csak a PNL szerint PSZD az AD. Így van. Hát, mint ahogy a PNL-nek is tudok két szatellit pártját, most miről beszélünk? Pontosan, viszont ez a felmérés, most persze gyanakodva kell kezelni fenntartásukkal, egyrészt mert az USZERÉ rendelte meg, és nekik nagyon kedvez. Tehát azt mutatja, hogy nagyjából szerintem nyilván összefogásra ítélt két, nevezzem jobboldali pártnak, most hirtelen nem itt más jelzője szerintem, tehát a PNL-nek és USZERÉ-nek nagyjából azonos támogatottságuk van. Ez lehet, hogy a felmérés ez így túlzás, de hogy megközelítés a nyakában liheg már a PNL-nek az USZERÉ, az szerintem egyértelmű, és szerintem az USZERÉ az egyetlen olyan alakulat, amelynek ez a típusú kampány, a Facebookos, stb. Kedvezett. Nekik kedvezett, ők ezt szerintem nagyon okosan ki tudták aknázni. Tehát én nagyon is el tudom képzelni, hogy 20-20% körül lesz ez a két. A PNL-nek valamivel több lesz, mert mégis a beágyazottság, a mozgósító, a polgármestereik vannak. Azért ezt mindig kifelejtjük, hogy a legfontosabb mozgósító tényezők egy pártnál, amikor beindul a gépezet, azok az önkormányzati embereik, tehát ez főleg a nagy román pártoknál így működik, de részben az RMDS-nél is. Tehát. Jó, tehát összefoglalva, az, hogy a PSZD nyer, az szerintem biztos. Hogy kormányképes lesz-e az AD-vel, és még nem tudom ki a számításba, azt már kétlem. Én hajlok arra, hogy lehet egy PNL, USZERÉ, RMDS, és be kell venni Băsescut, tetszik, nem tetszik. Be kell venni Băsescut. Neked örök kedvenced Traian Băsescu. Nem örök kedvencem, ezt nem tudom mire vélni ezt a megjegyzést. Ő egy nagyon-nagyon tehetséges politikus, aki miután ott hagyta az államfői mandátumot, átment a politikusok legcsúnyább tulajdonságait mutatja meg, legalábbis számomra. Péter szeretett volna itt közbeszólni. Én azt akartam mondani én is, hogy ez egy huncut megjegyzés volt Péterrel szemben, mert mindenkinek vannak kedvencei, bár van, aki jól diszimulálja őket, vagy elméleti mezbe, vagy poénok mögé bújtatja. Tehát, hogy az
itt elhangzott az, hogy amennyiben XY-t jobboldali pártnak tudom nevezni, hát annyiban a PSZD is baloldali párt. Mindig kiderül, hogy ez a meglehetősen rurális, olyan, amilyen romániai társadalom a PSZD-re fog mert szavazni nagy részben, fegyelmezett a választó réteg, és itt Attila megsúgja, amit magamtól is tudok. Bocsánat. És akkor tehát, de azt remélem, ugye itt elhangzott, hogy szabad-e jósolni, hát reménykedni biztos szabad, hogy amit Péter mondott, hogy több pártból jön majd össze egy kormány, amelyben az RMDSZ is benne lesz, mert azt lehet látni, hogy a mi életünkben legalábbis csak ezek a kis zsaroló potenciálok teszik lehetővé, hogy az erdélyi magyaroknak valami jusson. Nem hiszem, hogy ez zsaroló. Higgyétek el, hogy nagyon sok jó magyar szakértő volt hatalmon. És hát a helyzetről beszélünk, hogy van ennyi dolgok, szavazó, de... van ennyi hatalom, akkor adjál nekem is valamit. És még egy mondatot, ami tényleg fontos. Ne hagyjuk ki Klaus Johannes, illetve az államfő személyét ebből az egész képletből. Tehát nem lesz abszolút győztes a választásoknak, döntő szava az államfőnök van a kormány alakításkor. És ő nevezi ki a miniszterelnököt, és ő erőltetheti azt, amit Baszészk annak idején erőltetett, mikor megalakult az a híres púros kormány. Ezt megteheti Klaus Johannes, és meg is fogja tenni, kétségem ez nem. Ha egy minimális többséget sikerül kialakítani, felsorakoztatni egy miniszterelnök jelölt mögé, aki csolos lenne, ez is világos, akkor ezt megteszi. Tehát itt vagy csolos, vagy nem tudjuk. Tehát az biztos, hogy Klaus Johannes kijelentette, hogy Liviu Dragnea szociáldemokrata pártelnököt nem fogja kinevezni kormányfőnek, még akkor sem, ha a PSZD nyeri a választásokat. Jövő szerdán még nem tudjuk meg, hogy mi lesz, azután viszont már igen. Én köszönöm nektek, hogy itt voltatok, nézőknek pedig köszönöm a figyelmet. Várom önöket jövő szerdán is, este 8 órától, itt az Erdélyi Magyar Televízióban. Viszontlátásra!